Szevasztok, én Szilárd vagyok, ez pedig itt a Léc, és a mai epizódban az Ilovszki Rudolf stadionban kezdődik a forgatás, ugyanis eljöttünk Pintér Attila első vasas mérkőzésére, ami már csak azért sem igaz, mert 95-ben már játszott itt 3 kerek mérkőzést, mindegyiken kikaptunk. Pintér próbálja legalább a testével utolérni. És 2006-ban 15 meccsen pedig ült a kispadon az öreg Pinyő, és hát kiestünk a bajnokságból, ami 0,72 pontot szerzett átlagban meccsenként. Kiestünk papíron, de ugyebár abban az évben kizárták a Fradit, szóval adásul annak is köszönhetően, hogy a Pinyő ugye 40 millióra perelte a klubot, mert szerinte jogtalanul baszták ki, miután a játékosok fellázadtak ellene. Szóval ez Pinyő harmadik eljövetele, reméljük sikeresebb lesz. Már is túljöttem, és rendeltem egy mezt, vagyis egy pólót, és helyszíni átvétellel kértem, amit a VIP-be lehet átvenni. Úgyhogy most bemegyünk a VIP-be. Gyertek! Jó napot! Jó napot! Igazából csak a recepcióra megyünk. Még is van a pólónk, mindjárt kibontom. Hát ezt most nem veszem fel. Kb. 3 pulóver van rajtam. Stadion mellett, ugye itt található az edzőpályák. Fun fact, találhat a túloldalon. Azzal játszottam életem utolsó utánpótlás mérkőzését. És nem játszottam, mert hogy a 80-ig odahívott az edző, hogy becserél. Álltam egy 10 percet a félpályán, azt lefújta a meccset. Így ért véget a karrierem, mert 17 éves voltam. Utána még egy kis mennyei megyei. Aztán ennyi. Megyünk jegyet venni. Ja, B-szektorba szeretnék jegyet vásárolni. A Radúj B5A, és minél följebb, és hogy minél kevesebben legyenek körülöttem, hogyha legyen opció. Ja? Ja, igen, az vagyok, igen. Köszi a tippet. Csak nem az teltházban. Még van a mérkőzés jegyén. Ez a Pali már másodszor jön el itt szembe velem. Nem gyenge ez ami van rajta. Ezért nem vettem volna ilyet, mert nem akartam kinyomtatni, ennek mi értelme van, de tényleg. Klubház. Azt mondta a hölgy, nem lesz teltház. 5054 a hivatalos befogadó képesség. Hát remélem nem csak az 54 jön el amúgy. Itt kell majd bejönni. De előtte megnézzük Rudi bácsit. Rudi bácsi, Rudi bácsi. Az apáról fiúra sétány, ami már csak azért is jó, hogy itt van, mert az egy jó apropó arra, hogy elmondjam, hogy miért vagyok egyáltalán vasasdrukker, ugyanis én nem vagyok budapesti, viszont a véremben van. Ugyanis mindkét nagypapám vasas szurkolóval, és az unokák viszik tovább ezt a hagyományt. Egyébként faterom Újpest szurkoló. Tehát apáról fiúra nem szállt, de nagypapáról fiúra szállt. Nagyapukám összekeveredtek a színek sajnos, és a lila jött ki. Ez király, hogy itt mindenki így elmondja, hogy
kimérlett vasas szurkoló. Ide akár még én is felkerülhetnék. Vicces, mert régen voltam, de voltam a Bernabeuba, és ott beléptem a múzeumba. Az első óriás tabló egy vasas Real Madrid mérkőzésről szól. A 5-ös szektor az enyém, a Radói József szektor. Minden esetben mindenek belépés biztosít a 14 és 18 közötti fiataloknak az ületi stadion készítőjával. Az előző szezonhoz hasonlóan Srácok majd cicáznak. elegáns berendezéssel és üvegfalakkal Vasas szín nélkül nincs igazi vasas. A szpontrák még nem érkeztek meg sajnos. Vagy csak ennyien vannak. Üzleti mérkőzéseink hangos bemondó és stadionok eredmény. Ezt talán még nem is mondtam, hogy Magyar Kupa legjobb 32 közé jutása tét, Vasas Nyíregyháza. Egyébként abban az évben, amikor kiestünk Pinyővel 2006-ban, akkor a Fehérvár ellen kupadöntőt játszottunk, szóval lehet a Pinyő is ilyen, mint a Mourinho, hogy ilyen kupamenő. Kezdjük a vendégcsapattal, a Nyíregyháza Spartakusszal. Amikor 32-es a csapati kapitánya Tóth Balázs. 3-as Ranko Jokic. 4-es Alapszony Álló. 6-os Kovagyó. 7-es Jaroszláv Margató. 8-as Kétalan Bakár. 19-es Lesó Mátyás. 23-as Kovács Zétrán. 22-es Mateusz Leoni. 27-es Ekkel Márton. 44-es Baki Ágos. A vendégcsapat vezetőedzője Tímár Krisztián. Attila kikerült pályára a mai napon a Vasas csapatának színeiben. A kapunkban először térmérkőzésen egyes számban Kis Ágostól, Doktorics Áron, Izján Sándor, Szántó Negő, Ódor Máté, Otinba Kene, Éngolt Patrik, Radó András, Tóth Milán, Rácz Barnabás, Urlik József, Pintér Attila, akik szeretnél köszönjük a Vasasban. Pinyő nagy tapsot kapott mindegy 100 embertől, aki itt van a stadionban. Nem, hogy csak a Pinyőről legyen szó, elmondanám, hogy Pintér Attila a 8. edző, akit kinevezett Nagy Miklós, tulajdonos per szakmai igazgató. Megfordult körülbelül 30 olyan játékos, akiket NB1-be is beférne. Ehhez képest eddig egy szezont töltöttünk el az NB1-be, amióta az új vezetés van. Érdekes. Nem biztos, hogy az edzővel van itt a gond. Hogy nagy, ez a mai napon is, amikor is Csütőc Attila érdekes és hosszú. És akkor innentől kezdve zengjen, rúgjon, hajrálmasa a Sajnángyal föl! Csapatunk 88 számú játékosa. Urblik!
Fizi volt. És nem adja meg. Ja, én egy peretet szeretnék. Egyet? Igen, és kártyával. 250. Nyugodtan elveheted majd. Köszi! Én is köszönöm. Félide értékelés. Kurbik Józsi, szép góllal vezetést szereztünk. Utána hajrá, Vasar! A felejthetetlen gólok és a magasin műsor támogatók. Első tetszett a videót, ezt megköszönnek. A magasin műsor támogatók. Nagy Miklós nem csak a vezetőedzőket szereti cserélni, de a büféseket is. Büfé jó. Ez a néni elvette az esernyőmet. A pályáról olyan 70-es számmal levedő András, és a főkatásban 42-essel könnyes volt egy tavasos csapatában. Most mondták be, hogy 1519-en vagyunk a stadionban. Aki is
Megkezdődött a Pinyő éra harmadik felvonása. Búcsúzunk a Magyar Kupától. Dolgozunk tovább. Télen már lesz itt új edző, de egy valami örök. Nagy Miklós.